Üdvözlök mindenkit, Lévai László vagyok, vadászbizományi vadászboltból jelentkezem. Szeretném nektek bemutatni a Hikmikro legújabb hőkamera keresőjét, ez a monokulár kereső, ami a Falcon FQ50 névre hallgat. Megkérem a kamerát, gyerek közelebb. Ő lesz az. Azt kell tudnotok a készülékről, sőt, ezt az oldalát is nézzük meg. És ez sok mindent el fog árulni. 20 millikelvines a készülék. 640x512-es mikrovoluméter, 12 mikronos és 20 millikelvines. Ezen van a hangsúly, illetve azon, hogy a fizikális mérete a front lencsének az 55 mm, mivel ez nem egy 1.0-es, hanem egy 0.9-es gyújtótávolságú lencsét kapott. Bontsuk is ki a készüléket, így is kell, illetve kapott egy gyönyörű szép, fekete, kemény dobozt, és nézzük is meg, hogy mit adnak ebbe a gyönyörű szép fekete dobozba. Ő lesz az. Innovatív megjelenés, még egy nagyon picit gúla alakú, de azt a régi gúla alakot úgy látom, hogy kezdik elhagyni a hőkameragyártók. Ami nagyon szimpatikus a készülékbe, hogy adnak hozzá 2 darab 18650-est, egy darab 18650-essel működik a készülék, amit itt oldalt tudunk behelyezni. Érdemes a szallagot alatta hagyni, hogy ne nehezítsük meg akkumulátor cserekor a saját dolgunkat. Tehát így. A készülék alapnagyítása 2,6-8,75 ös látószöggel rendelkezik. Valamit elbénáztam, most a jó. Zárva így, FQ50, Falcon, bekapcsológomb, fotógomb, menügomb és a nagyítás. Tehát 2,6-os, picivel több mint 20-as nagyítás érhető el a készülékkel, detektálási távolság 2600 méter, természetesen ember alak. A kijelzője az egy 1024x768-as OLED kijelző, ami 0,4 incses, magyarán lefordítva olyan 10 mm körüli, ami abszolút ki tudja szolgálni az előtte lévő elektronikát, illetve érzékelőt, objektív lencsét. Fantasztikus, gyönyörű, szép, tiszta képe van. Amit meg kell jegyeznem, hogy ez a készülék felső kategóriás hőkamera kereső. Bármelyik gyártóval, hogyha össze szeretnénk hasonlítani, ott is a legmagasabb kvalifikálású készülékekkel lehetne összemérni. Még nem volt szerencsém kipróbálni, azért van itt a készülék, hogy egy-két próbafelvételt csináljunk. A készülék jövő héttől elérhető a boltunkban, a szállítás folyamatos lesz, természetesen előrendelni meg lehet itt nálunk is a készüléket. Még a dobozban, amit jól láttok, hogy kapott egy neoprémes tokot, ami nem egy utolsó dolog, valljuk be, nagyon jó tapintású. Adnak hozzá töltőkábelt, leírás, törlőkendőt, aztán nagyságrendileg ennyi. Hikmikro, ezt a nevet jegyezzétek meg, Hikmikro. Tudjuk jól, hogy a Hikmikro nem egy olyan régi hőkamera gyártó cég, amúgy igen, kamerákba, de számolnunk kell vele az elkövetkezendő 1-2 évben, fog még meglepetést okozni a piacvezető hőkamerák mellett. Ugye már megjelent neki a Griffonja, ami monokulárba talán az első olyan hőkamera kereső volt, amelyik éjjellátó is egyben, illetve lézeres távolságmérővel van. Tehát ez viszont most itt a Hikmikrónak a Falconja, az egyik legnagyobb objektív lencsével szerelt hőkamera kereső. Nagyságrendileg ennyit szerettem volna elmondani. Ha szeretnétek ilyen hőkamerát, régit lecserélni, itt a vadászbizományi boltban megtaláltok. Bármi kérdésetek van, forduljátok hozzánk bizalommal. Addig is mindenkinek egy nagy kalappal. Sziasztok!